Igen. Sziasztok, én Csiricsi vagyok, és ez itt egy 1v1 videó lesz. Levente 0, vagy mi 95-tel. Szóval kezdődhet is. Csak mielőtt csalna, ilyen nullába rakom. És akkor mehet, fasz. Várjál. Úgy. De legyél már valami világosság. Tonka. Ugye, és ugye én is itt vagyok. Hát igen. És én itt nézem fentről, hogy ki fog jól megdögleni. Azt mondja, szöveg. Szerint én azt mondom, Levente 95, de hát tudom. Levente 95, dögölj. Amúgy az aranyalmát elvettél, meg csak egyet. Észre? Átok rád. De amúgy észrevetted? Hogy? Hogy Levente már vagy 10 aranyalmát elvettél. Ja, láttam. Neked milyen kardod van, Csiricsike? Hát mindenki. Ja. Már megint fajta láttad. Láttam. Szme- Én csak az erőt meg a gyorsaságot hiszem. De vajon az hány szület vihet le vajon? Biztos jó sokat. Na. Hullott! Aha! Ennyi volt ez a videó. Meghalt. Ez mi volt már? Itt a cucca. Hullott. Nem tudom felvenni. Már vigyázz. Ennyi vagy, Levente. Ennyi van. Tedd már vissza GM0-ba, tedd már vissza, léci. GM0-ba visszateheted, hogy megöljam. GM0 vissza. Hogy öljen meg. Szóval De várjál. Aha, persze. Tedd már vissza GM0-ba, hagyd dögöljen meg, hagyd öljen meg. Laci, visszafele, hagyd dögöljen meg. Megölhetem, Dávid. Hát de tedd vissza. legalább tisztességesen végigjátszottam volna. Na mindegy, szóval csalt, szóval... Mindegy, hullott az a lény. Hullott, annyi a lényeg. Szóval köszönjük a figyelmet, sziasztok! Ennyi vagy, te szarzsák. Ja, ennyi vagy, csá. Na, sziasztok! Csasztok!